Sziasztok! Reggel 5:30 van, most keltünk nemrég, és megyünk lassan a reptérre, és irány Chicago, és a következő 3 hétben majd onnan fogok bejelentkezni, és megosztom onnan veletek főzés tippjeimet, illetve el fogok menni vásárolni, és megnézzük, hogy az ottani boltokban mi mindent lehet kapni, amiből szintén föl tudjuk tartani a jó kis étrendünket, illetve az étrendemet. Hát nagyon kíváncsi vagyok, hogy ilyen körülmények között, amikor kiszakad az ember ennyire az otthonától, Európától, vajon hogy állja meg a helyét, de hát mondjuk Amerikában minden kapható, azt mondják, meg fogjuk nézni. Mindenesetre most a reptérre mielőtt kimennék, azért készülök egy kis kajával is, úgyhogy nekiálltam gyorsan azért biztonság kedvére egy tojásból, meg egy kis mozzarella light-tal csinálok egy kis fehérje bombát, mert hát azért a reptéren elég sokat kell várni, és vegetáriánus étrendet rendeltem a repülőn, hát nagyon kíváncsi vagyok, hogy mit fognak felszolgálni, majd arról is beszámolok. Egy 10 órás út vár ránk, hogy Chicagóba érjünk, aztán majd még a reptérről jelentkezem. Ő az én nagyim. És itt vagyunk már, várunk a chicagói repülőnkre. És hát hála Isten átengedték a kaját a biztonsági ellenőrzésen. Kicsit aggódtam, mert csináltam útközbenre egy olyan 8 tojásból rántott, tehát egy kis mozzarella light sajttal. Semmi nem állított meg, hogy a napi kaját tudjam tartani. És nektek is ezt ajánlom, hogyha úton vagytok, akkor ne zavarjon titeket semmi. Már megmondom őszintén, a 1,5 liter vizet azt nem engedték be. Ott helyben legurítottam az ellenőrzésnél, szaladtam is. De hát ez a módszer, hogy elveszik a bejáratnál a folyadékot, ez a mániájuk. De hál' Isten a kaját ezt beengedték. Banánt azt már megettem, és hát a repülőn meg elméletileg vegetáriánus étrendet rendeltem, hát majd meglátjuk, hogy papagáj méretű étel lesz-e. Azt mondod, Nagyi? Mi a tapasztalatod, Nagyikám, már vagy 40 éve repdes amerikai és magyarország, illetve Ausztriák. 43 éve, képzeljétek el. Úgy... Nem is, mert 68-ba mentem, 72-ben repültem először át, mert addig nem jöhettem. És mit tapasztaltál az ételekkel kapcsolatban az évek alatt? Hogy eleinte csodálatos volt, isteni kajákat adtak, és egyre rosszabb, és rosszabb, és rosszabb. A helyek... Chicken or pasta. Igen, legutóbb ez volt. Megkérdezték, hogy mit kér, csirkét vagy... No chicken. És amikor azt mondta csirkét, akkor ráförmettek, hogy no, pasta! Így oldották meg. Úgyhogy nagyon kíváncsiak vagyunk, mi most az Ausztrián... De ez American Airlines volt, a ja, Delta. Igen, Delta. Hát most az Ausztrián Airlines-szal repülünk, úgyhogy majd beszámolom, hogy milyen ételeket... Hát tavaly nagyon finomat adott. Tavaly jó volt, igen. Úgyhogy most vegetáriánus étrendet rendeltem magamnak, ne ijedj meg. De igen, neked igen, nem. Külön fognak szolgálni. Először te kapsz enni. Először én kapok enni. A repcsink az már ott áll kint. Nem hinném, hogy az szerintem. De, ott van a sarokban. Ma egy vlogot fogok csinálni erről az egész utazásról, nem mondtam el a videóm elején. Bemutatjuk, hogy milyen átvergődni Európából. Chicagóba, Amerikába. És hát onnan még egy 4-5 órás kocsiút vár le. Otthonodba, Indiana állam, Indianapolis, Westfield, oda fogunk menni. Azt mondták, nem szabad videózni, de hát majd maximum lelőnek. Itt vagyunk, elfoglaltuk a helyünket. Jó kis tágas repcsink van, ezzel fogunk repülni. Okay. Nagyinak kis kerekesszéket rendeltünk. Ez az előnye, hogy elsőnek őt hozták be a gépbe. Bőven van hely. Készülődünk szépen az utazásra.
vegetáriánus kaját. Az a jó benne, hogy először ezeket hozzák ki, hogy tök hamar megkapja az ember. Hát így fest a dolog. Van ebben minden, így amit így első körbe végignéztem, de azért hát kapásból egy kis glutén, szénhidrát bomba, valami kis gyümölcs, amit adtak, valami sali, és ezt még nem tudom micsoda, majd ugye kibontjuk, megnézzük mit adtak. Tyűha! Ez valami zöldséges, gombás, nagyon jó, így első ízre. Az íz az nagyon finom. Hát a mennyiség az egy dolog, de hát maximum ettől izgalomba lehet jönni, de jól lakni nem nagyon. Igaz, hogy majd éhezünk Amerikáig. Utána vagyunk már egy olyan... Nem tudom, hány órája vagyunk utána, 9 azt hiszem. És hogy aludtál? Köszönöm, remekül. Lókol lábakat. Nagy szerencse volt, mert elég üres volt a járat. Én hátrébb mentem oda, arra, és ott el tudtam nyúlni. Egész jól kipihentem magam. És hát most még kaptunk egy snacket, mielőtt földet érnénk. Hát fallak nem fogok menni tőle, az biztos, de egy ilyen kis szendvicset adtak, meg valami, hát én nem is tudom, ilyen joghurtszerű gyümölcs darabokkal van. Viszont a szendvicsben egész jó van, itt mindenféle pirított zöldség, meg valami falcon kenyér. Nagyi rögtön tette is a megjegyzést, hogy majd lehet utána eregetni, úgyhogy még egy bérautót fogunk kivenni, ugye? Chicagóba. Nem az eregedés miatt, hanem hogy még le kell vezetnem innen Chicagóból Indianapolisba. Az elméletileg egy 4 órás út, ha szerencsék van. Attól függ, mekkora dugó van, de hát majd kiderül. Hát egy jó 16 órás utazás lesz ez. Majd legközelebb... Ja, hideg, jéghideg lakásban, majd még be kell fűteni. Ha nem sikerül, akkor motelba alszunk, de reméljük, hogy sikerül. Na hát ez a pozitív hozzáállás. Nagyi tele van pozitív energiákkal, igaz? Na hát ez a lényeg. Chicagóból még jelentkezünk, ha a bérkocsit fölveszünk. Közben kicsit visszakanyarodtam, mondtam, hogy Chicagóból jelentkezünk, de közben Nagy is megkapta a kaját. Mit kaptál, Nagy? Hát ebben van valami hús is, meg kicsi paradicsom, meg dupla szelet sajt, meg szénhidrát bomba. Mi ez? Valami sütike. Úgyhogy kezdődik az amerikai hízlalda. Tele minden. Mindennel. Finom legalább? Igen. Ahhoz képest jó a kaja, igaz? Nagyon finom. Na, tehát az utóbbi években voltak negatív tapasztalatok, de most tényleg kicsi adagokat adtak, de az ízek nagyon jók voltak, igen. Ugye? Igen, osztrák airline-nál sokkal jobb a igen, tehát, most az utóbbi évek. Igen, tehát most az Austrian Airlines-szal utazunk, és tényleg sokkal jobb a kiszolgálás is. Most is. Igen. És hát szerencsére a repülő meg most viszonylag üres volt. Szinte lézegtünk meg a stewardessek is kedvesek voltak, mert... Azok mindig kedvesek. Mindig kedvesek. Ja, itt mindig kedvesek. Itt mindig kedvesek. Igen. Amerikaiaknál volt idő, mikor elég udvariatlanok voltak. Jó étvágyat! Köszönöm szépen! Szóval nem győzöm hangsúlyozni, a folyadékbevitel milyen fontos. Én már itt az őrületbe kergettem, éppen most szolgálják föl a
italokat. Hát én megittam itt a 9 órás repülőút alatt közel olyan 3 liter vizet. El tudjátok kézzelni, ilyen pici porrakba hozzák ki. Párszor már fordultak itt, de nagyon fontos a folyadékbevitel, pláne így repülőúton. Egyszerűen állna megy ez a ventiláció és jó kiszárad az ember. Ha utaztok, ti is nagyon figyeljetek oda arra, hogy folyamatosan ideadok folyadékot. Mondjuk minden fél órában szaladni kell, az biztos, de... Igen, a highway-en, tehát az autópályán ott nem fogunk, ott nem futunk, ott maximum a bokorszélen megállunk, jobb esetben. Kötve hiszem, mert nincs bokor. Nincs bokor, tessék! Majd valami szomorút mesélsz és kísír, kikönnyezzük magunkat, vagy valamilyen módot már kitalálunk. Tessék egy üveget. Ja, egy üveget, igen. Hát az is egy megoldás. Hát látjátok, praktikákat lehet tanulni nagyitól. Tartsatok a kocsiban egy üveget, hogyha hosszú útra mentek. A többit az a fantáziátokra bízzuk, hogy mit csináltok azzal az üveggel. Megkezdtük a landolást, és Chicago fölött berepültünk, hála Istennek föl tudtam menni, és futóművet kiengedték, úgyhogy lassan, hát igen, kicsit eléggé dobál minket a szél, úgyhogy kíváncsi vagyok erre a landolásra, úgyhogy legyetek itt velünk, most már megvárjuk a landolást, oké? Oké, nem lesz nagy szél, de Chicago a szelek városa. Na, így hívják. És nem az elfogyasztott étel miatt, hanem egyszerűen az egész tájolása olyan, hogy borzasztó erős szelek vannak itt télen, meg elég durva hó. Na, már látom is a retteret, házakat. Ja, igen, ott a highway. Igen, láttam. Sok-sok pici házikó. Na, itt a hatalmas autópálya. Szerencsénk van, hogy nem a munka befejeztével jövünk. Hogy? Hogy nem a munka befejeztével jövünk, szerencsénk van. Így reményünk van, hogy gyorsabban túljutunk. Ja, igen, mert most pont a napközbeni időben vagyunk, nem pedig a munka utáni. Talán kikeveredünk Chicagóval. Na, és közben szállunk. Még nem. Na most, ujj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 j
Oké. Okay. Igen, a fék száz. Azt hiszották ki. Nagyanya, ezt a részét megúsztuk. Isten hozott Chicago. Baba, igen. Welcome to Chicago. Oh yes. Oh yeah. És nagyanya, itt vagyunk a chicagói forgatagban a reptéren. És kiraktak ide minket a placra. Várjuk a buszokat. Mert olyan messze van az autó kölcsönző, hogy busszal kell kimenni oda. Még jó, hogy ilyen 16-17 fok van itt Chicagóban. Nem fagyunk meg. Az utunk eddig egész jó volt. Remélem a bérautót is hamar elintézzük, és ki tudunk végre keveredni innen.
mert egyelőre mindegyik cégnek a buszát láttuk már, de a dollárét nem, igaz, nagyanyja? Nem. De egész jól tűröd a várakozást, ugye? Igen. Na, nagyanyja, végre fönn vagyunk a buszon. Akkor a reptér, hogy busszal visznek a világ végére. Soha nem volt bent, ami nem a legjobb. Hát most szerencsénk van, képzeljétek el, a hófúvásba kirakom a nagyit, amire 5 perc múlva visszajövök. Vagy vagyok nagyban. Ja, hóember vagy mire itt nagyanyja, úgyhogy... Nagyon durva. Hát azért van itt pörgés. Amire én innen kikeveredek, azt hiszem, hogy ki meg fog őszülni még az a maradék szakállam. Talán nem, mert azért jól vannak jelezve. Bízunk benne, hogy te jó ég, sugárút hegyek, gyerekek. Kalandos lesz kikeveredni innen, majd ha sikerül, akkor megint jelentkezünk. Tartsatok ki! Próbálunk, igaz, Nagyi? Igen. Oké. Kiérkeztünk az autókölcsönzőhöz, és hát itt, amíg a szemmel lát autók vannak, úgyhogy most meg kell találni a mikocsinkat, ami elméletileg 14-es, és valami Toyota Corolla-ról beszéltek nekem. Fú, gyerekek, nagyon durva kocsit kaptuk. Tiszta sport. Ezt nézzétek. Anyám. Jóha, közben suhannak a repülők is. Szóval egy nagy tanulság, ami tipp adhatok nektek, hogyha tengeren túlra mentek. Nagyon jól olvassátok el, amikor foglaljátok az autót, hogy milyen feltételekkel foglaljátok, mert úgy képzeljétek el, hogy nagy nyugiba kifizettem az autót oda-haza, és itt közölték, hogy hát a biztosítás az még, az körülbelül még ugyanannyiba kerül, mint az autó kölcsönzés. Úgyhogy így hirtelen még egy $700 kapásból levettek, úgyhogy érdemes sok-sok hitelkártyát tartani magatoknál, mert ez az amerikai álom, ez pillanatok alatt átcsaphat rémálomba, de ez nem rontja el a kedvünket. Végre irány Indianapolis. Simán itt vannak, állítok benne a kulcs az autóba, és stimmel. És nézzétek meg, milyen kis kultúrát autót adtak. Nagyon komoly. Azt, ez valami sportverzió, bőrülés, meg minden. Hoppá, navigáció. Apukám. Szóval ez Amerika. Na most még a nagyit ott hagytam bent, mindjárt összeszedem, és becsomagolom őt is az autóba, és akkor elindulunk végre Indianapolisba. Na, és már állunk is a chicagói dugóba. Milyen a kocsi? Nagyszerű, csodálatos. Na, örülök neki. Kis ramazurink volt, ugye azt meséltem nektek a kocsi bérléssel, de hát ez van, oda kell figyelni a részletekre, ez nem rontja el a napunkat. Viszont nézzétek meg, nagyon durva. És ott van Chicago, ott a Sears torony, jobb kéz fele. Balra. John a tópartán van között. Igen. És itt ez pedig a Sears Building, ez a legmagasabb. Ja, itt szemben ez a Sears. Ez a Sears Building, igen. És ennek a tetejéből lelátni az egész várost. Aha. Na, gyerekek, nézzetek meg, itt vagyunk már a belváros kellős közepén. Chicago a lábaink előtt hever. Az út meg nagyon lassan fogy. Mi, Nagyi? Igen, mert már bejöttünk a... Nesze neked, nagyváros. De nagyon jól néz ki. Szóval, fú, azért ezek az épületek így európai szemmel egyszerűen hihetetlen. Mekkora az egész. Szóval nagyon komoly élményekben van itt részünk. Igaz, nagyanyja? Igen. Szóval ti fiatalok korotokban jártatok idebe. Igen, sokszor voltunk fent, mert volt barátunk. Igen? És itt is aludtunk náluk.
És akkor bementünk a, lementünk a Loopra, az a leghíresebb Chicagóba. Rengeteg üzlet, rengeteg étterem. Nagyon szép. Tényleg, és akkor is már ilyen gyors étkezde jellegű helyek voltak, vagy azért voltak azért házias ízek, meg tradicionális konyhák? Hát, általában a steak, az volt, a steakhouse-ak voltak. Uh-huh. És hát lehetett mást is rendelni, nem csak steaket, de a steak finom. Hát igen, itt azért még értik, talán most is jól csinálják. Igen, igen, igen. Hát igen, én ugye marhát azt nem szoktam enni, marhahúst nagyon. De lehet, hogy majd most teszünk kivételt, és majd az olyan napon van, amikor hús van, esetleg kipróbálunk, talán még találunk olyan tradicionális steaket. Mert ugye az a baj, minden sarkon itt is, hát ahogy megérkeztünk Chicagóba, a reptéren már megcsapott a tranzsír szag, terjengett a levegőbe. Na, gondold el, mi van lent és a lupon. Hatalmas amerikai zászlókkal föl díszítve a Meki. És persze ugyanúgy, ahogy nálunk ott van is. Szebes volt. Ahogy jöttünk ki a terminálból, ott is ott oldalt. Igen, igen, igen. Úgyhogy ott is már rögtön etetik az embereket. És tényleg mindenütt ez a szag terjeng. Tehát aki már evett ilyet, az tudja, hogy egyszer csak újra érzi, hogy jaj, de jó lenne, de finom. Úgyhogy ilyen helyek vannak. Hát ha kikeveredünk a dugóból, én tervezem, hogy megállunk majd vásárolni, mert hát nincs mit enni, és most bizony... Hát lehet, hogy csak Indianapolisba fogunk megállni. Valószínűleg, tehát ez a terv, most ki miért kell bírni. Van nálam viszont a bőrönbe hoztam tápkieget, ugye általában próbálja az ember elkerülni, hogy azt tegyen, de jobb, mint a semmi. Esetleg ha megállunk a highway mellett benzinkútnál, ott lehet venni szendvicset. Na hát ez az, amit nem eszek én meg. Ja. Úgyhogy ahogy most beléptem Amerikába, már rögtön hizlalni akarnak engem, hát szó sem lehet róla. Na jó, hát én nem akarlak hizlalni. Csak viccelek, nagyika. Tudom, csak hogy nézd, ez csodálatos most. Igen, megpróbáljuk lekapni. Csak így vezetés közben az izgalmas, de ott van a Sears torony teteje. Egy hatalmas kamion áll itt keresztbe. Gyerekek, nagyon komoly Chicago. Ezt nálunk csinálnám, már szerintem térden lőttek volna. És itt megyünk ezt szépen. Ezt a buildinget is nézzük, micsoda óriás. Hát igen. Folytatjuk az utunkat, haladunk Indiana fele szépen araszolgatva. Na sziasztok! Végre megérkeztünk. Itt vagyunk Nagyikánál, Westfieldbe. Jó sokat kellett autózni, de végül is itt vagyunk. Úgyhogy ez egy elég hosszú nap volt, most még megyünk bevásárolunk, hogy legyen pár dolog. És hát majd holnap bemutatom nagyjék, hol értek, illetve mi mindent vásároltunk, és majd főzünk valami jó kis reggelit, megnézzük a hozzávalókat. Úgyhogy köszönöm, hogy végignéztétek a videómat, ha tetszett, lájkoljátok, látogassátok meg a Facebook oldalamat is, Andris Diétás és Motiváló Tippjei címmel, és hát kívánok nektek szép estét, vagy reggelt, vagy nappal, attól függ, mikor nézitek ezt a videót. Sziasztok!